Sziasztok, újra itt vagyunk, immáron a 22. nap reggelén, nézzük is az újságot. Ugye múltkor írta az egyik újság, hogy egy hajléktalan milliókat nyert a lottón, na most ez a hajléktalan mindent az egyháznak adományozott, amit nyert. A bal oldalon láthatjátok, hogy az iskola karbantartó, javító mestere, tehát holtan találták egy iskolai diszkónál történt pánikszerű menekülés után, vagy valószínűleg agyontaposták, vagy ilyesmi. Illetve egy homoszexuális klub kiskorúakat is beenged. Az azért annyira nem jó. Jenci. Meghalt a szomszéd, és a felesége megkérte, hogy hadd segítsen neki elrendezni a temetést. Hát ez fantasztikus. Fáradt leszel, Jenci. Úgyhogy gyere holnap. Oké. Ott van Kocsi, ott van Tsubaki, és ott van Kodu. Ők hárman remélhetőleg elegek lesznek ahhoz, hogy az ázsiai limitnek megfeleljenek. Tina Kennedy temetése. Igen, köszönjük. Ez az. Köszönjük szépen. Bocsánat, elégedettek a munkánkkal. Sikerült ezt a három ázsiai rendőrt így tényleg elfogadtatni a világgal. Három nyomozásunk is van, meg egy archív. Te jó ég. Ez a gázolás, ez kikészít. Tudunk rápattintani még bárkit? Óhogyne. Na várjunk. Most vannak újak. Akkor leszünk szívesek. Sherrod még ide pattintani. Dobjuk Wolfot. Ide pedig De Brittót, mert flagella már alig bír járni. És akkor ezzel még várunk akkor egy kicsit. Jó, csak hogy... Annyira, de annyira sokan vagyunk, hogy egyszerűen nem látom, hogy mi történik. Hányan. Meg hogy... A kínai negyedben... Hűha. Itt. Szóval kínenyerben egy hapsi kiugrott egy kamionból, és láncfűrésszel elkezdett darabolni a kollégium melletti padokat. És amikor megpróbálták azt mondani, hogy hey, hát ezt inkább hanyagold, akkor visszakiabált azzal, hogy húha. Erősítés kell a láncfűrészes faszihoz, szóval azt mondta, hogy mondtam már, hogy maradjatok csendben éjszakánként, most akkor máshová parkolhatjátok le a kis sárga seggeteket. Na.
Ez kellemetlen. Lövések hangzottak el az ügyvédi irodából. De várjunk. Ó, hogy ez a... Na mindegy, muszáj kiküldenem az öreget. Szóval valami nagyon, nagyon drága a szörmekabátban érkező hölgyike beslattyogott az ügyvédi irodába, majd azt, és úgy persze azt kérték, hogy ne zavarják őket. Így van a láncfél, és ez gyilkost elkaptuk, senki nem sérült meg, mindenki fejlődött, csodálatos. És nem sokkal később lövések hangzottak az irodából, ahová a szörmekabátos emberke bement, vagy hölgy. Aha, tehát hogy a irodaajtaja be van csukva, de bentről a férfiak sikoltása, a lövések és üvegcsörömpölés hallatszik. Bekopogunk, vagy lehúzzuk a... Mi az? Aj, Jesus Christ, szóval az asszisztensnek a... kulcskártyáját, gondolom én. Vagy szétlőjük az árat. Kopogjunk be. Hello, itt a rendőrség. Egy kopasz férfi öltönyben vérbefagyva fekszik a földön. A nő a szörmekabátjában az asztalon áll, és arra a két emberkére céloz, akik egy felfordított könyvesporc mögött bujkálnak. Ugorjunk rá a nőre, lőjük ki az asztal lábát, vagy szólítsuk fel, hogy azonnal dobd el a fegyvert. Itt a SWAT. Itt a SWAT. Kapjuk el. Ennyi. Senki nem sérült meg. Így kell csinálni. Ennyi kellene a kettő. Mi a fene? Néhány punk vargáiktól, gondolom én, szétcsapták egy családtag házát, úgy néz ki, valamit kerestek, valamit a pénzen kívül, talán egy notebookot a fontos kapcsolatok listájával. Zárjuk be ezeket a seggarcokat, mielőtt még igazi kárt okoznának. Tsubaki és Max Stone majd becsukja őket. Atya ég, bomba fenyegetés. Hát ez valami csodálatos. Várja neked, a Sophocleshez mennyi kellene? Egy ember. Aha, igen. Nem tartják hihetőnek a show-t, és azt lehetnék, hogyha igazi rendőr jönne. Ha jó, szóval igen. Percy, mennyi szerepeljen. Bomba fenyegetés, merénylet, stb. Na várj, ők visszafelé jönnek? Igen, mindjárt visszaértek. Jó. Gyertek csak úgy, hogy ez az. Freeburgi Bank. A legjobb, na várj, nem jó, mert a friss emberek kellenek. A SWAT-ot természetesen elhasználtam arra az idióta csajra. Na mindegy. Majdnem elolvastam, hogy mi a szöveg, de aztán mégsem. Szóval, majd ha lesz ott valami erősítéses dolog, akkor utólag biztos el tudjuk olvasni, hogy mi történik igazából ezzel. Ó, azt mondja, hogy basszam meg, és tegyem oda a parancsaimat, ahova szeretném, kilép. Aha, jó, hát... Köszönjük a segítséget, Mr. Boyd, azért. Bomba merénylet. Elkaptuk őket. Ennyi. Senki nem sérült meg. Akkor igazából mindegy is, hogy mi történt, szerintem.
Az a jó ebben, hogy ezt a Percy gyereket nem rúghattam ki, mert ugye ő volt az, aki azért jött hozzánk, mert valaki volt olyan kedves, és megfinanszírozott plusz 3 pozíciót a rendőrtiszteknél. De a feltétel az volt, hogy ezt a pénzt megkapjuk, hogy nem rúgjuk ki, semmilyen okkal. Erre ő felmondott. Köszönjük szépen. Az első adandó alkalom, amikor valahová olyan helyre küldtem, ami nem kifejezetten rendőri meló volt. Mert ugye 5-ösről 10-esre föltornáztuk az értékét. Na de hát... Igen, a B shiftbe akkor mehetsz is. Családnak néhány, jó néhány főmufti a városban, az a zsebünkben van, és az egyikünk, egyikőjük átcsempészett a néhány érdekes, értékes árucikket a public transport systemen. Vagyis a... Mihez mond már? A teljesen normális közlekedésen át. Az árukat elméletileg holnap kell kihajóztatni, de úgy néz ki, hogy néhány punk be akarja dobni a vízbe ezt a szállítmányt, még mielőtt elhagyná a dokkokat. Az emberünk a kikötőben azt mondta, hogy megvesztegettek néhány őrt. Sajnos nem voltak olyan okosak, hogy a rendőrséget is megvesztegessék. Hát igen. Subaki és Maxton majd megoldják ezt a problémát. Mrs. Soph a bútorboltja. Remélem nem így hívják. Húha. Hol a pénzem felkiáltással egy idős, hosszúhajú férfi egy késsel a kezében feltépi az összes szófát. És azt kérdezi, hol van a pénzem. Valószínűleg beteg az úriember. Oké, okay, ezt majd... Nem talált új frémeket, akkor valahogy meg kell oldani mégis. Ezt a sorrend dolgot. Nem hiszem el. Húha, akkor próbáljuk meg az egészet a barnával. Jó, próbáljuk meg. Leszállnak. Várjunk csak. Senki nem mondta, hogy kukákat borogattak. De mindegy. Na ne szórakozz velem! Sötét színű autó. Jó, hagyjuk. Mindegy is. Complete.
Ó, tényleg volt az egyik szófában egy csomó pénz. Adjuk el a pénzt. Tessék. Nem behozzuk. Behozzuk. Először azért megnézzük, hogy mi a helyzet. Remélem, a jó helyre mentünk. Te jó ég, most eltűnt a másik hely, ugye? Mert nem mentünk ki időben. Ez az, jó helyre mentünk. Hú, hál' Istennek. Hú, így van. Elkaptuk. El is fejezhetjük a mai napot. Egész jól sikerült. 20-14, már 6 pont az előny. Oh yeah. Így. Jól állunk. Úgy tűnik, jól állunk. Köszönjük szépen. Hú, ez a 22. nap, ez szintén jól sikerült. Most így rövidre zárnám ezt a bejelentkezést. És maradjunk ennyiben, hogy a 23-tól folytatjuk. Az ázsiaiakkal megvan az üzlet. Mindenki boldog, senki nem halt meg. Tulajdonképpen a mai nap is 100%-osnak mondható, szóval 22/2. Nem is annyira rossz. Sziasztok!